Igen, akkor röviden én is bemutatkozom, én Kis Richárd vagyok, végzettségem szerint pszichológus, és tanácsadás iskola pszichológia szakirányt végeztem Szegeden, és ugye az Erasmus Plus az Erasmus Plus is már régóta hogy az életem része, és egyetem után önkénteskedtem is egy iskolában Észtországban, és azóta is így rendszeresen tartok AG-kkal különböző tréningeket, ahol így a pszichológiát igyekszem bevonni. Pont múlt héten volt egy ilyen átfogó tréningünk a fiatalok mentális egészségéről, de volt már, hogy ennél konkrétabb témákról is beszéltünk, volt már klímaszorongás témájú tréning, de volt ilyen online tér és Covid bezártságok hatása a fiatalok mentális egészségére, úgyhogy minden. És akkor meg is osztanám a képernyőmet a prezentációról. Igen, és rögtön egy újabb kérdéssel kezdenék. A mentit szeretném megmutatni nektek. Nem tudom, most látjátok-e a kódot és esetleg a QR kódot be tudjátok olvasni. Ha van linket, szerintem küldjél azt is. Hát annyi, hogy menti.com, Okay. és akkor ezt a számsort kell beírni, vagy egyszerűen telefonnal a QR kódot beolvasni. Az opciók azok szorgalmas, kreatív, kalandvágyó, lusta, szabályszegő, indulatos, szorongó, visszahúzódó, nyugodtan lehet többet is, nincs határ, csak egy kicsit jobban megismerjük egymást, és hogy a témát elkezdjük. Kíváncsi leszek, hogy mik lesznek a többségben. Igen, a visszahúzódó szabályszegő, ugye ez két viszonylag eltérő, ebből is látszik, hogy viszonylag sokféleképpen meg tudjuk élni ezt a érzelmileg mozgalmas időszakot. Izgalmas. Szorongó, látom sok szorongó tini volt itt, szorongásról lesz szó. Örülök, hogy sok szorgalmas és kreatív is van köztünk. Üdv a szabályszegőknek, igen, viszonylag sokan vagytok, szuper. Jó, akkor így, nem tudom, még jön-e válasz, pár másodpercet várok, de ha nem, ez is szuper. És hát ugye a válaszaitokból is látszik, hogy ez a ferdülőkor ez egy viszonylag mozgalmas időszak mindenki életében, ugye jellemző az érzelmi instabilitás, szélsőséges érzelmi megnyilvánulás, mint például az indulatosság, ugye hajlamosak vagyunk rizikókat, kalandokat keresni, feszegetjük a határainkat, mindemellett még önmagunkat is keressük, hogy kik is vagyunk, mik szeretnénk lenni, ha nagyok leszünk, tele vagyunk konfliktusokkal, szülőkkel, osztálytársakkal, párkapcsolatban, illetve a szexuális életünk is ekkor kezdődik el, ami szintén egy nagy ugrás az életünkben. És akkor ehhez kapcsolódóan szeretnék nagyon röviden beszélni az agyfejlődésről, mert hogy ez az intenzív időszak, ez nem véletlen, egy nagyon egyszerű, de hát idézőjelben egyszerű biológiai oka is vannak ennek. Az agyunk az 23-25 éves korunkra éri el a teljes agyi fejlettséget, tehát addig ez majdnem, hogy naponta változik, és ebben az időszakban az úgynevezett prepubertáskor, a 9-14 éves életszakasz, ami ebben így nagyon-nagyon kritikus. Ez az az időszak, amikor megtanuljuk kontrollálni az érzelmeinket, megtanulunk döntéseket hozni, felelős döntéseket, egyre jobban meg tudjuk oldani a konfliktusainkat, a különböző problémákat, amiket az élet elénk hoz, jobban megértjük a következményeket szépen lassan, és a viselkedésünk felett is egyre nagyobb kontrollra tudunk szert tenni. És akkor még egy kicsit rövidebben, hogy mindez ugye nem véletlen, hogy ez a serdülőkor ez mennyire ilyen intenzív tud lenni, hogy gyerekkorban az agynak az amigdala nevű része az, ami főleg dominálja az agyműködést, ugye ez felel a
primitív érzelmekért, impulzusokért, ugyanúgy, mint hedonizmus, agresszió, és akkor a serdülőkor az, amikor ez szépen lassan, vagy a prefrontális kéreg is kialakul, de ugye ez alakul ki a legkésőbb, és ez az, ami a döntéshozatalért felel. És akkor felírtam még ezt a mielinizációt, ami szerintem így érdekes lehet, hogy a mielin az így az idegsejtek körüli ilyen fehérje és zsírréteg, ami így ebben a korban vastagszik meg, és ennek révén tud kialakulni az agyának a különböző területei között egyre gyorsabb és egyre jobb kapcsolatok. Ugye ezért vagyunk nagyon fogékonyak a tanulásra és az új mindenféle készségre ebben az időszakaszban, és így ott érdemes megemlíteni, hogy ahhoz, hogy ez minél hatékonyabb legyen, és az információ minél jobban el tudjon raktározódni, a napi 8-10 óra kielégítő alvás javasolt a serdülőknek, ami nem tudom, hogy kinek sikerül ennyit aludnia. És én ezt azért szerettem volna így röviden felvázolni, mert ugye a serdülők agya az így sokkal érzékenyebb a különböző stresszorokra egy ebben az időszakaszban. Tehát ugye biológiai szempontból ugye nagyon sok hormonváltozásról tudunk beszélni, mind a társas kapcsolatok, társas konfliktusok. Ugye nagyon fontos ezzel kapcsolatban, hogy nagyon támogató közegben legyenek, illetve a társadalmi különböző stresszorok is, mint például akár a világjárvány, vagy klímakatasztrófa, hogy ezek sajnos hosszantartó negatív hatással bírhatnak a serdülők agyára. És ugye ebből láthatjuk, hogy már korábban említettem, ez egy nagyon érzékeny periódus a serdülőknek és a fiataloknak. Ugye erős érzékenységük van a különböző visszajelzésekre, érzelmi reakciókra, akár arra, hogy a szülők hogyan reagálnak az ő viselkedésükre. Ugye említettük az élménykeresést, nagyon nagy az igény ebben az időszakaszban a közösséghez való tartozásra, ekkor fejlődik ki az értékrendszerük, mi fontos nekik az életben, milyen céljaik vannak, ugye nagyon sok új készséget tanulnak, és illetve olyan szociális hálót is ekkor alakítanak ki, ami támogató tud lenni, tehát ez nagyon fontos, és akár egyetemi éveik során, vagy akár felnőtt korunkban is vannak szerencsére olyan barátaink, akiket esetleg középiskolás korunkból ismerünk. És akkor egy újabb kérdés, ez a második, hogy mi miatt stresszelhetnek a tizenévesek. Így nyugodtan írjatok rövid szöveges válaszokat, ugyanaz a menti van, és ha minden igaz, változott a kérdés, és tudtok begépelni különböző dolgokat. Nyugodtan gondoltok vissza, hogy akár ti mi miatt stresszeltetek, vagy akikkel dolgoztok a környezetetekben, akiket láttok, unokaöcs, gyerekek, stb., hogy így röviden, hogy mi miatt stresszelhetnek. Ezzel a témával megyünk tovább. Ugye még nem érkezett válasz, nem tudom, hogy látjátok-e. Na, szuper. Dagi vagyok, iskolajegyek, testkép, szuper, jönnek a válaszok. Igen, hát a testképzavarról lesz is szó az előadásban, főleg a social media kapcsán. Szerelem, nagyon jó. Társas konfliktusok, iskolelvárásai, jegyek, dolgozatok, szülők, kirekesztettség, identitás, anyagiak, igen. Menő cuccak, igen, hogy nézek ki, milyen ruhám van, milyen telefonom, milyen cipőm. 64 000 találat a Google-ban. Érdekes, hogy a szerelem a legnagyobb megfelelési kényszer, bizony, szülői elvárások. Még nem olvastam még. Online média lesz róla szó. Így bizonytalan a jövő. Életcél hiánya, nagyon jó. Még egy pár másodpercet várok, hogy befejezzétek a gépelést, aki még írja. Bullying, igen, a mostani előadásban ugye bullyingról konkrétan nem lesz szó,
de minden másról igen, érintőlegesen. Jó, szuper, köszönöm a válaszokat, és így egy idézettel szeretném folytatni, ami így hangzik, ez egy naplóbejegyzés. Nem tudom, hogy hol kezdjem. Talán ott, hogy nincs senki, és ez nagyon fáj. Hogy azt kéne megoldani, víg legyek vagy komoly. Most alakulok ki, és ennél szörnyűbbet elképzelni sem lehet. Nem tudom, víg maradjak-e, ami a természetem fő része, félek kinevetnek, mint embert is. Ha viszont komoly vagyok, nem vagyok természetes. Szeretnék valakit, és a nagy hívással elrontok mindent. Ez egyébként Csota Irén naplójából származik, tehát ebből is látszik, hogy a serdülőkori konfliktusok és nehézségek, ezek minden korban ugyanazok. Ugye, amit így a naplóbejegyzésben láthatunk, ez nem más, mint az identitás krízis. Ugye itt Csota Irén is azzal szenved, hogy van szerinte egy ilyen elvárt terepe, hogy komoly legyen, de közben a saját természete szerint sokkal vidámabb és lazább lenne, és ez a konfliktus okozza az úgynevezett identitáskrízist. És akkor innen kapcsolnám tovább a témát az úgynevezett normatív krízisekre. Ez azt jelenti, hogy a különböző életszakaszoknak sajátos feladatai vannak, nem csak serdülőkorban, az egész életünk során, és bizony ezek a krízisek így nagyon sérülékenyé teszik így az életünket. És ugye, ahogy a naplóbejegyzésben láthattuk, ez például az identitáskrízis, egzisztenciális dilemma lehet, hogy mit tanuljak tovább, mi legyek, ha nagy legyek, ugye ekkor alakult ki a saját értékrendünk, teljesítménykrízis, amit érdemes megemlíteni, hogy a szülők, pedagógusok mit várnak el, illetve az autoritás krízisnek nevezzük azt, amikor a serdülők gyakorlatilag lázadnak, így nagyon jellemző az önérvényesítés, a lázadó magatartás pedagógusokkal, iskolarendszerrel kapcsolatban is. És ugye ezek azért fontosak, ezek a krízisek, akármilyen nehéz ezeken túllendülni, vagy akár így a környezetünkben lévő fiatalokon ezt megtapasztalni, mert hogyha ezeken a kríziseken sikeresen átjutunk, akkor ezek által leszünk többek, ezek által tud fejlődni a személyiségünk, sikeresebben tudunk alkalmazkodni az élet következő kihívásaihoz, például a konfliktusainkat hatékonyabban tudjuk legyűrni, és akkor történhetnek különböző elakadások, hogyha ezeket a normatív kríziseket nem tudjuk helyesen leküzdeni. És akkor innen kapcsolnám tovább a témát arra, hogy mi az, amikor baj van, hiszen ezekben a krízisekben, hogyha súlyos elakadás van, akkor ezek vezethetnek súlyos problémákhoz is, és érdemes figyelni ezekre az árulkodó jelekre. Ezek a vészjeleket soroltam fel, amiket így érdemes figyelnünk így felnőttként, de akár kortársként is. Ilyen lehet például szélsőséges hangulati, érzelmi megnyilvánulások, kisgyerekes viselkedés, például visszahúzódás, kortárs kapcsolatok hiánya, de árulkodó jel lehet még esetleg az érzelemmentesség, túlzott kötődés, félelemkeltő gondolatok, illetve a képzelet és a valóság elkülönítésének nehézsége. És akkor ezt innen vezetném tovább a témát egy konkrét példára. Jelen itt még van, hogy még árulkodóbb jelek, amik szélsőségesebbek. Például ugye szökés vagy csavargás lehet egy tipikus és gyakori serdülőkori krízis, deviáns csoportokhoz való csatlakozás, veszélyes helyzetekbe keveredés, alkohol és drogabúzus, vagy akár önkárosító viselkedés. Ezt nem kell nagyon részletezni, hogy ezek miért veszélyesek, akár így az egészségükre és a biztonságukra gondolva. És akkor innen vezetném tovább konkrétabb esetekre a témát. Egy újabb idézet, egy ilyen kvízkérdés szerűen elgondolkodhatok, hogy miről is van szó ebben a bejegyzésben. Angol órán ültem, és próbáltam a tanárt követni, miközben az Odüsszejáról beszélt.
Egyszer csak azt éreztem, hogy egy hatalmas energiahullám akar áttörni a gyomromon keresztül. Meg is kellett kapaszkodnom a padban, mert a szoba is forogni kezdett, mint a terem. Azt gondoltam magamban, jó, ennyi, most halok meg. 14 éves vagyok, de nem tudom, mi ez az egész. Nem tudtam, hogy most szívrohamom vagy agyvérzésem van. Egy örökké valóságnak tűnő pár perc után szívem kezdett lenyugodni. Lassan visszatértem a valóságba. Rögtön körbenéztem a teremben. Úristen, látta ezt valaki? Attól a naptól kezdve rettegtem, hogy ez melyik nap, sőt, melyik tanórán fog újra megtörténni. Ugye itt a 14 éves lány leírása tehát egy pánikrohamot írt le, így viszonylag részletesebben, és innen kapcsolnám át a szorongáshoz a témát. Kicsit röviden megemlíteném, hogy a félelem és a szorongás milyen kapcsolatban áll egymással. Ugye a félelem és a szorongás is egy valamilyen stresszes reakcióra adott érzelmi reakció, és érdekes, hogy így a testi és pszichológiai tünetei mind a kettőnek nagyon-nagyon hasonlóak. Jellemző a heves szívverés, légszom, remegés lehet, ugye ilyen kellemetlen, szorító érzés a gyomorban. Ugye az a különbség, hogy a félelem az mondjuk egy konkrét dologra vonatkozik, mondjuk ugye legalapabb példát szokták mondani, hogy ha kilépünk az ajtón és ott van egy tigris, akkor attól megijedünk. A szorongás ennél sokkal jövőorientáltabb, ahogy láthattuk a bejegyzésben is, hogy ez a 14 éves lány attól szorongott, hogy ez a pánikroham mikor fog újra jönni. Ez sokkal hosszabb lefolyású és jövőorientáltabb. Ugye hoztam ilyen 3 csoportot, fiziológiai tünetek, gondolatok és érzések és viselkedések kapcsán is. Illetve azt érdemes megemlíteni, hogy a szorongás az lehet úgynevezett állapotszorongás, amikor így az adott pillanatban szorongunk, és sajnos beszélhetünk úgynevezett vonásszorongásról is, ami azt jelenti, hogy ilyen általánosabb dolgokat, sőt viszonylag normális problémákat sokkal veszélyesebbnek és fenyegetőbbnek érzünk, ami sajnos nagyon hátráltatni tudja így a fiatalok életét. És ugye ez a serdülőkori szorongás, de egy alapvetően a szorongás sajnos egy állandó feszültség érzettel jár együtt. Ugye ez járhat együtt mondjuk sikertelenségtől, büntetéstől való félelemmel, önbizalomhiány az, amit gyakran látunk szorongó fiataloknál. És akkor egy ilyen 90-es évekbeli statisztikát tudtam hozni, akkor a pubertás fiúk 30-38%-a, míg a lányok 40-42%-a mutatott gyengébb vagy erősebb szorongást. Hát ugye belegondolhatunk, hogy a 90-es évek óta mennyire sok minden változott az életünkben, hogy feltételezhető, hogy ez a szorongás szint csak sajnos azóta nőtt. És akkor a pánikrohamról is beszélnek röviden, mert ez egy viszonylag gyakori jelenség, és érdemes tudni azokat, hogy miről lehet ezt felismerni, és illetve, hogy hogyan tudjuk kezelni. Ugye a pánikroham kapcsán az illető ilyen nagyon nagy mértékű kontrollvesztést tud érezni, nagy rémületet, halálfélelmet, vagy ilyen világvége érzést is. Ez kívülről nagyon, nagyon ijesztőnek tud hatni, és tehát, hogy hiába nincsen valós halálos veszély szerencsére, hogy aki pánikrohamot él át, sajnos ez így valóságosnak hat. Egy szorító mellkas, légszorny tud lenni, általában 20 percig tart a pánikroham, és akkor röviden, hogy hogyan kezeljük, sugározunk nyugalmat, ne próbáljuk elhessegetni a dolgot azzal, hogy nyugi, semmi baj, ezek ebben a helyzetben nem segítenek. Ugye itt a pánikroham kezelésénél a cél az, hogy érezze újra a kontrollt a saját teste fölött. És akkor 3 rövid gyakorlatot említenék meg így gyorsan, mert ezeket könnyű megegyezni. Az egyik ez a kézszorításos technika, hogy így vegyük a kezünkbe az illetőnek a kezét, és biztosuk arra, hogy szorítsa meg a mi kezünket.
és hogyha ez megy, akkor ezt így biztassuk, és támogassuk meg, hogy nagyon jó, itt a kontroll, akkor ezt csinálhatjuk úgy, hogy akár számolunk, hogy akkor most 3 másodpercig szorítsd meg a kezemet, nagyon jó, és így tovább. Ha egy kicsit enyhült már a roham, akkor próbálkozhatunk légzésgyakorlatokkal is, ugye számoljunk, mi is lélegezzünk az illetővel együtt, mondjuk 3 számolásig be, 3 számolásig bent tartva, 3 számolásig kilélegezve. Erre jegyünk meg, hogy ez nem fog egyből sikerülni, ezt így 20 perc alatt, ezt így reményeink szerint ez szépen lassan egyre sikeresebb lehet, és ha már viszonylag nagyjából visszatért a valóságba az illető, akkor ez az 5-4-3-2-1 technikát érdemes megemlíteni, de ez persze csak így a legvégén, amikor már nagyjából lenyugodott az illető, hogy 5 dolog, amit tud látni maga körül, 4 dolog, amit tud érezni maga körül, akár ugye a padló vagy a ruhák, 3 dolog, amit hall a környezetében, 2 dolog, aminek az illatát érzi, és 1 dolog, aminek az ízét. Reményénk szerint ez ugye 20 perc alatt elmúlik, ha nem, akkor szükséges mentőt hívni, mert lehet, hogy valami másról van szó. És akkor a depresszió az, ami egy másik ilyen súlyosabb probléma lehet a serdülőkorban, de egy persze alapvető esetben, hogyha ezekre a krízisekre nem tudunk jól reagálni. Ugye teljesen természetes, hogyha időnként szomorúak, vagy lehangoltak, vagy ingerlékenyek vagyunk, másik nap meg vidámabbak és feldobottabbak. Ugye depresszióról akkor beszélünk, hogyha ezek a negatív érzések már a mindennapi tevékenységeinket is hátráltatják, akkor felmerül a depresszió, mint hangulatszavarnak a kérdése. Ugye ez megjelenhet abban, hogy hetekig, hónapokig érez az illető szomorúságot, ingerlékenységet, korábbi örömet szerző hobbik, tevékenységekben már nem talál örömet, ugye ezt nevezzük anhedóniának, örömtelenségnek, illetve akár olyanok, hogy a hétköznapi tevékenységek, mint például akár házi feladatírás, már nagyon nagy energiabefektetést igényel. Ugye jele lehet az elszigetelődés, túlzott kritikusság, akár önkritikusság, alacsony önértékelés és bűntudat. Lehet szó koncentrációs problémákról, állandó fáradtságról, alvás problémákról, árulkodó jel lehet mondjuk egy jelentős változás az étvágyban, vagy nagyon megnő, vagy nagyon lecsökken, és sajnos az erős értéktelenség érzés vezethet odáig, hogy akár önsértés, öngyilkossági gondolatok, vagy akár öngyilkossági tervek is szóba kerülhetnek. Ugye hogyha már ez felmerül, akkor muszáj pszichiátriai szakellátás segítségét bevonnunk, úgyhogy ezért nagyon fontos ezekre az árulkodó jelekre figyelni, hogy milyen szinteket tartanak. És egy újabb elszomorító statisztika, hogy az öngyilkosság globálisan a 4. vezető halálozási ok a tizenévesek körében, és Kelet-Európában, illetve Nyugat-Európában, Észak-Amerikában ez pedig a 2. Úgyhogy ezért is nagyon fontos, hogy ezekről a problémákról így most beszélünk. Így röviden az étkezési zavarokról, ami szintén az elakadásokra egy válasz tud lenni. Ezek elsősorban fiatal lányokat, fiatal nőket érintenek, ugye ennek ilyen társadalmi, kulturális okai tudnak lenni. Ezek viszonylag ismert étkezési zavarok, amiket felírtam, de azért röviden tekintsük át őket. Ugye az anorexia, ami a félelem az elhízástól, nagyon súlyos testképzavarral párosodhat, illetve a fizikai egészségre is nagyon káros, súlyosabb esetben akár a menstruáció is elmaradhat, ugye a súlyhiány is nagyon veszélyes tud lenni. A bulimia ezzel szemben sokkal nehezebben vehető észre, mert akár normál testalkatú, vagy akár kövér
testkövéreket is érintett a bulimia, ezekre a falásrohamok jellemzőek, vagy akár az önhánytatás, állandó aggodalmaskodás a testsúlyra, alakra vonatkozóan, illetve a harmadik étkezési zavar, amit azért írtam fel a diára, az elhízás, az Magyarországon már népegészségügyi mértékű problémát jelent, ugyanis a legújabb statisztikák szerint a magyar emberek 30%-a elhízott, ami egy nagy felkiáltójel lehet számunkra. És akkor innen vezetném át a témát, amit az előadás címében is írtam, ugye a válságok kora, hogy érdekes, vagy érdemes megemlíteni, hogy a tizenévesek mentális egészségügyi problémái és statisztikailag nagyra növekedett már a COVID előtt is. Ugye nem világos, hogy ez miért történt, csak sejteni tudjuk, ugye, hogy egyre több az ilyen rémisztő globális probléma. Ugye volt ugye a COVID is, klímakatasztrófa, illetve ugye az online social media tevékenységek egyre nagyobb térhódítása is, úgyhogy ezért is szeretnék erről így részletesebben beszélni. Először is a social media, mert kutatások szerint ugye a depresszió és a szorongás az ugye emelkedett, és ez egyenesen arányos a közösségi média térhódításával. Megemlítenék egy kutatást, a Harvard Egyetem készített egy kutatást, amiben két csoportra osztották a közösségi média felhasználókat. Az egyik csoport volt az úgynevezett rutin felhasználók, akik mondjuk így beszélgetésre, értékes tartalmak fogyasztására használják a közösségi médiát, ugye ezek a rutin felhasználók, és van a másik csoport, akik érzelmileg kötődnek a telefonjukhoz és a social médiához. Ők azok, akik nehezen teszik le a telefont, állandóan kézbe kapkodják akár sorozatnézés közben, céltalanul görgetik az Instagramot, TikTokot, és érdekes eredménye volt a kutatásnak, hogy a közösségi média használat mindkét csoport mentális egészségére hatással volt, csak nem mindegy, hogy hogyan. Hogy nézték a szociális jólét, a pozitív mentális egészség és az önbevalláson alapuló egészséget. És sajnos azok a felhasználók, akik érzelmileg kötődnek a közösségi médiához, náluk mind a három negatív irányba változott, de érdekes, hogy a rutin felhasználóknál viszont mind a három pozitív irányba. És akkor a témához kapcsolódik még a FOMO, ugye ez az angol Fear of Missing Out-nak a rövidítése. Ez egy viszonylag új jelenség így a pszichológiában, ez a kimaradástól való félelmet jelenti. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy mivel nagyon könnyen lehet már az online térben kapcsolódni és időt eltölteni, így akár az, hogy minden offline töltött percben attól tudunk szorongni, hogy most miről maradunk le. Milyen buli meghíváson maradunk le, milyen eseményekről maradunk le. Akár a Covid alatt láthattuk, hogy hiába voltak lezárások. Én a saját Instagramomon folyamatosan láttam, hogy emberek rendszeresen járnak össze, és én magamon is észrevettem ezt a FOMO-t, hogy de hát én is szeretnék ott lenni másokkal és élvezni az életet. Ez tud egy ilyen szorongatóbb érzés lenni. És a testképzavar, ami így a social médiához kapcsolódó sajnálatos jelenség, ugye ez ugye a filterkultúrához is kapcsolódik. Ugye akár az Instagramon, akár TikTokon, vagy bárhol, így a tökéletesre csiszolt életet látjuk nagyobb százalékban. Ugye akár azt, hogy filtereket használunk, például a TikTokon ugye elterjedt ez a Bold Glamour nevű glamour filter, ami így teljesen természetesnek hatott, mégis nagyon-nagyon eltorzította a valóságot, de itt érdemes megemlíteni azt is, hogy ugye
legtöbbször olyan tartalmakat töltenek fel a felhasználók, ahol boldogok, sőt nagyon sok gazdag embert láttunk, hogy ők hogyan élnek, és ezek az ilyen külső vélt, vagy valós elvárások, de inkább vélt szerintem ebben az esetben, ezek fokozhatják a szégyenérzetet és a szorongást, sajnos. És akkor megemlítenék még egy kutatást ehhez kapcsolódóan, 17-25 év közötti nőket vontak be, és őket 3 csoportra osztották, és akkor mind a 3-an videókat nézegettek, ilyen TikTok videókat gyakorlatilag. Az egyik csoport, ők csak ilyen szépségápolási videókat nézett, a harmadik ilyen önértékelési videókat, ilyen motivációs, pozitív üzenetekes videókat, a harmadik csoport meg inkább ilyen semleges videókat, ők az utazásról, ilyen utazási videókat néztek, és így a kutatásból az jött ki, kicsit sokkoló eredmény, hogy már 7 perc videó nézés ezekről a szépségápolási, szépségtematikai videókból fokozta sajnos a szégyenérzetet és a külső miatti szorongást, ami szintén egy újabb felkiáltójel. Viszont van itt egy jó dolog is, hogy az önértékelési videók a pozitív üzenetekkel, ezek növelték a nézők önbizalmát, úgyhogy ez egy jó hír, hogyha már csak pár percig nézünk naponta ilyen megerősítő üzenetekkel tele levő videókat, akkor már ez segíthet semlegesíteni a minden más mérgező tartalmat. És akkor a harmadik jelentős téma, hogy a social médiához kapcsolódóan, ez a hírfogyasztás, hogy nagyon-nagyon megnövekedett az a mennyiségű információ és hír, amit fogyasztunk nap mint nap, akár azt, tehát ugye reggel megnyitjuk a telefonunkat, és egyből sajnos látjuk azokat a rémisztő híreket, háborúkról, mindenféle politikai, társadalmi konfliktusokról, amire ugye közvetlenül mi nem tudunk hatni, és sajnos ugye ez tovább növelheti a szorongást és a stresszt. Például ugye a klímaszorongás is ennek is betudható. Látom, jött egy kérdés. Igen, erre majd a végén kitérek, de jó, tök jó kérdés. Ugye szorongás digitális detoxsal kapcsolatban. Most beszélnék még kicsit a Covid-ról is, ugye nagyon, nagyon ismeri ezt mindenki, ezt valahányan átéltük. Ez egy ilyen közös trauma így az emberiségnek, és sajnos így a gyerekeknek, serdülőknek is ez egy nagyon-nagyon megterhelő plusz időszak volt, mert ugye normál esetben a gyerekek, tizenévesek mit csinálnak? Jobb esetben a barátokkal, illetve iskolában töltik el az időt, vagy az iskolában is nagyon fontos a szünetben, nagy szünetben eltöltött közös idő, és akkor nyilván a lezárásuk idején sajnos erre nem volt lehetőség. Kénytelenek voltak együtt zárva lenni szülőkkel, akikkel mondjuk konfliktusok volt, ami szintén egy teljesen normális jelenség serdülőkorban, vagy a testvérekkel, velük szintén lehet konfliktusos az időszak, és nem volt lehetőségük ebből kiszakadni. Ugye erre tett rá még egy lapáttal az online oktatás, ami döcögött, szokatlan volt, változó volt a minősége, úgyhogy a nagyon sok ismeretanyagtól akár elmaradhattak, és ez az időszak az volt, hogy a vírus maga is egy stresszor volt valahányunk számára. Ugye féltünk attól, hogy mi lesz, hogyha mi megbetegedünk, ugye és féltünk attól, hogy akár a szüleink, nagyszüleinknek is átadhatjuk ezt a vírust, ami nem csak megbetegedés, de sajnos így halálozáshoz is vezethetett. Úgyhogy ez mind egy ilyen közös nehézség volt valamennyiünk részére. Egy ilyen érdekes szám, hogy kimutatták, hogy a Covid-on átesettek 25%-a szorongó vagy depressziós volt egy bizonyos kutatásban. Ugye nem tudjuk, hogy ennek mi a miértje, hogy eleve az emberiségnek a 25%-a szorongó vagy depressziós, vagy hogy van-e valamiféle kapcsolat a kettő között. Ez egy nagy kérdőjel.
És akkor a klímaszorongás a következő téma még a korunk válságait illetően. Ugye ez az egész klímaváltozás téma mondjuk 20 éve egy ilyen, nem tudom, ilyen zöld hobbinak számított, de ugye mindannyian tudjuk, hogy ez ma már elképzelhetetlen. Tehát, hogy ez egy ilyen nagyon nagy, ha nem a legnagyobb globális kihívása most az emberiségnek. És akkor egy-két újabb elszomorító szám, hogy a 16 és 25 év közötti fiatalok 60%-a nagyon vagy rendkívüli módon aggódik a globális klímaválság várható következményei miatt, 60, és 45%-a pedig arról számolt be, hogy ez az érzés erősen befolyásolja a mindennapjaikat. És a megkérdezettek háromnegyede félelmetesnek tartja a jövőt, és több mint fele, 56%-a úgy véli, hogy az emberiség halálra van ítélve. Amilyen nagyon, nagyon elkeserítő számok. Ugye ez mitől lehet? Hát ugye azt érzik, hogy a politikusok és általában véve felnőttek, így csendben hagyták őket. Ugye egy ilyen bolygót hagytak rájuk, hogy ebben váljanak szerencsét. Ugye milyen érzelmekről számoltak be a kutatásban résztvevők? Szomorúság, szorongás, félelem, harag, kétségbeesés, gyász, szégyen, a remény is megjelent így az érzelmek listáján szerencsére. Ugye a kutatók úgy gondolják, hogy mivel ez az egész klímakatasztrófa ekkora befolyással van a fiatalok mentális egészségére, szóval ezért úgy gondolták, így a kutatók így megfogalmazták viszonylag feketén-fehéren, hogy szerintük a kormányzatok cselekvő képtelenségi, szóval, hogy a kormányzatok cselekvő képtelensége, vagy az, hogy nem tesznek semmit, az már emberi jogokat sért, ugyanis láthatjuk, hogy a bizony erősen befolyásolja a fiataloknak a mindennapjait is ez a téma. Akkor innen kanyarodnék át a megoldásokra, és arra, hogy miket tehetünk, és akkor egy újabb, ez a harmadik menti számotokra. Ezt kétféleképpen meg lehet válaszolni ezt a kérdést, hogy ti miket tesztek a saját mentális jóllétetekért, illetve a stressz szintetek csökkentéséért. Ugyanúgy rövid válaszokat lehet beírni, mint az előbb. És akkor a továbbiakban ezeket fogjuk átbeszélni. Ugye lehet úgy gondolkodni, hogyha mondjuk van egy stresszes időszakotok, akkor miket szoktatok csinálni? Nem kell feltétlenül így hát legyetek nyugodtan őszinték, mert én hajlamos vagyok mondjuk meghitenni egy stresszesebb időszakban, tehát az is egy reakció, egy bizonyos És stressz. ezt hogyan lehet ezt megnyitni, hogy válaszolni lehessen? Tessék? Ezt hova kell beírni? A menti.com, és akkor van az a 8 jegyű számjegy a képernyő tetején, és akkor... Ez most egy új? Igen, tehát ez a harmadik kérdés, és tovább léptem, és elvileg automatikusan ezt a kérdést. Ja, mert nem, azt mondja, hogy még nem változtál. Nem tudom, mert közben jönnek a válaszok, úgyhogy szerintem frissíts akkor. Frissítettem is. Hát nem tudom, mi lehet, mert közben folyamatosan látom a többiek válaszát. Nagyon mindegy, akkor ebben kimaradok, csak nem lép tovább. Hát sajnálom, de chatbe is megírhatod akkor. Csak akkor nem lesz anonim. De milyen válaszok jöttek? Zenét hallgatok, templomba megyek, tehetetlen sírás, dolgozom, nagyon érdekes, izgalmas, lesz erről is szó. Vitaminok, beszélgetés, énekelek, megfelelő víz és evés, földhöz vágok egy tányért, mi van még, barátokkal való időtöltés, hullahop, otthoni edzés, futás, jóga, testmozgás,
éneklek a gyerekekkel, de jó, kimenni a hegyre, filmnézés, akár 2 tányért, síró, röhögő emoji, dumcsi barátokkal, rendszeres csikung. Ezt megmondja, hogy ez valaki, aki kiírta, hogy ez mit jelent? Ezt nem ismerem. Ha egyáltalán jól ejtettem ki. Igen, Qigong. Hát gyakorlatilag a jogához és hasonló társ mozgásokhoz való mozgásforma, egy mozgáskultúra. Igazából a kínai eredetű, és hát úgymond belső energiákat amellett, hogy testmozgás. Tehát ha jogához tudom leginkább hasonlítani, ami dolgozik a belsőnkre való figyeléssel együtt. Tök jó. És közben látom, hogy a meditáció, sport, beszélgetés a leggyakoribb. Ez jó hír, ennek nagyon örülök. Vissza is megyek a, a prezentációhoz. Ugye mindaz, amit írtatok, ezek megküzdési mechanizmusok, ugye, amiket akkor használunk, hogyha jön egy stresszesebb időszak, vagy valamilyen stresszor, akkor arra valahogy automatikusan reagálni fogunk. És akkor ez lehet káros, ami gyakorlatilag a stressz szintet lehet, hogy nem csökkenti, hosszú távon, csak átmenetileg, és akkor vannak úgynevezett hatékony megküzdési mechanizmusok. Ugye célszerű, hogyha az utóbbiból van egyre több, de hogy ne bántsátok most magatokat azért, mert néha érzelmileg eztek és összetörtek egy tájért, átmenetileg kisebb problémáknál az is teljesen oké, hogyha van mellette persze hatékony megküzdési mechanizmus is. És akkor amiket én írtam, ilyen káros megküzdési mechanizmusokat, például a rágódás az egy olyan lehet, hogy ez azt jelenti, hogy negatív gondolatok újra és újra és újra és újra ismételgetjük magunkban. Ha van egy mondjuk probléma, hogy ezt overthinkingnek is szokták hívni most már egy magyarban is. Ugye ez sajnos nem oldja meg a problémát, csak tovább fokozhatja így a stresszt. Ugye a halogatás viszonylag népszerű, ugye ez is csak rövid távú megoldást jelent, de hosszú távon sajnos fokozhatja ugye a bűntudatot, és megint a szorongást. Az elkerülés csak ugyanígy, aztán ugye említettem saját példámat is, az érzelmi evést. Ugye, hogyha ez egyre rendszeresebb és egyre nagyobb, akkor ez egészségtelen, és akár súlygyarapodáshoz is vezethet. Ugye menekülés mi lehet? Akár a túlzott játék, túlzott sorozatnézés, ami így megzavarhatja az érzelmek feldolgozását, mert így ez is valamilyen szempontból persze csak elkerülés a problémától. Lehet túlzott munka, a túlzott munka is egyfajta menekülés, és ez miért veszélyes? Hát azért, mert előbb-utóbb kiégéshez tud vezetni. Társadalmi visszahúzódás szintén az a magányt tudja ugye fokozni. És írtam a szerhasználatot is, hogy akár cigi, akár az alkohol, ami egy viszonylag gyakori megküzdési mód tud lenni. És ugye megint ismételném, hogy egy-egy sör, egy-egy nagyon-nagyon stresszes időszak után, vagy egy lenyugtató közös borozása barátokkal egy kimerítő hét után, az még nem veszélyes, viszont ugye tud függőséghez is vezetni ez, hogyha ezt nem okosan csináljuk. És sajnos főleg a serdülők kapcsán az önkárosítást is meg kell említenünk. Ennek ugye a saját testükre vonatkozóan is lehet káros következménye, illetve súlyosabb esetben, ugye, hogy az előbb korábban említettem, sajnos akár öngyilkossági gondolatokhoz is tud vezetni. Ha térjünk át a hatékony megküzdési mechanizmusokra, örülök, hogy ebből is nagyon sokat írtatok. Ugye lehet például különböző relaxáció, meditáció, az volt az egyik legnépszerűbb megküzdésetek is nektek. Ugye ez csökkenti alapvetően a stresszt, a légzőgyakorlatok, mindfulness meditáció, nagyon sokan értettek a testmozgást, barátokkal való beszélgetést. Én felírtam még a time managementet is,
azt, hogyha ügyesen, okosan osztjuk be az időnket, ez ugye levonja, vagy lecsökkenti valamennyire a stresszt, hiszen a túlterheltséget tudjuk ezáltal kezelni. Ugye relaxációs technikák, még mondjuk ilyen különböző lazító gyakorlatok, nyugtató zene, de akár így a limonádé filmek, ugye például az öngondoskodás, az is nagyon fontos itt. Nagyon fontos a kiegyensúlyozott táplálkozás, az elegendő alvás is, és ugye persze a szakmai segítség kérése is, hogy akkor így egyénre szabott támogatást és útmutatást kaphatunk ezekkel a saját kihívásainkkal kapcsolatban. És akkor innen vinném tovább a témát, és behoznám a reziliencia fogalmát, ami gyakorlatilag egy olyan tulajdonság vagy képesség, inkább képességnek nevezném, ami azt jelenti, hogy egy stresszes állapot után, akár trauma után, lelki szenvedés után vissza tudjuk hozni a kiegyensúlyozott egyensúlyi állapotunkat. Ez miben nyilvánul meg? Mi az, amit fejleszthetünk annak érdekében, hogy minél ellenállóbbak legyünk azokkal a stresszrokkal szemben, amik sajnos az élet vele járói. Ugye lehet például a hatékony megküzdési készségek, különböző probléma megoldó stratégiák, amik tapasztalatszerzés útján jönnek persze. Fontos a támogatóhálózatok, barátok, az érzelmi szabályozás egy nagyon jó jele a rezilienciának. Az, hogy egy ilyen alapvető optimizmust tartunk fenn az életünkkel kapcsolatban, persze ugye nem a toxikus optimizmust, hanem azt, hogy bízunk a saját energiabefektetésünkben, erős társas kapcsolatok, illetve annak az érzése, hogy vannak céljaink, van értelme az életünknek, és egy jobb célért dolgozunk. És nagyon fontos még, ugye a fiatalokkal való munkában is, de a saját életünkben is, hogy beszéljünk a mentális egészség fontosságáról. Ugye az, hogy ha fáj a fogunk, akkor jobb esetben elmegyünk vele fogorvoshoz. Valamiért úgy alakult így nem tudom, ugye a nyugat-európai kultúrában, hogy a testi egészség az sokkal több figyelmet kap, ugye mindennapjainkban, mint a mentális egészség, de bátorítok mindenkit, és azért örülök, hogy ez az előadás most megvalósul, hogy a mentális egészség fontosságáról is beszéljünk, akár így szakmán belül, de hogy így a barátokkal, családdal, fiatalokkal ugyanúgy. És akkor behoztam a mindfulness fogalmát így újra, hogy ez a tudatos jelenlétet jelenti. Ez megnyilvánulhat meditációban is, de egyszerűen annyiban is, hogy az érzelmeinket tudatosan megéljük, ítélkezésmentesen. Tehát például, ha ma szomorú és levert vagyok, akkor azt így elfogadom, hogy jó, ez egy ilyen nap. Ez is ugye fontos ebben az ítélkezésmentesség, hogy ne bántsuk magunkat pluszban feleslegesen. Ugye nagyon fontos az önismeret is, az, hogy ismerjük saját magunkat, milyen automatikus működéseink vannak, milyen elakadásaink vannak, akár serdülőkorból, akár gyerekkorból, emiatt hogyan reagálunk különböző helyzetekre. Az önismeretben ugye persze önismereti csoport, egyéni terápia is tud segíteni, de ugyanúgy nagyon hatékonyak tudnak lenni különböző könyvek és önsegítő videók is. És amit már az előbb mondtam, hogy minél mainstreamebb a mentális egészség téma, minél őszintébben, nyíltabban beszélünk egymás között fiatalokkal, annál könnyebben felismerhetők azok az előjelek, amikor már súlyos probléma van, és amikor már nem elég egy baráti segítő beszélgetés. És akkor kicsit a segítségnyújtásról, ugye ifjúsági munkásként, pedagógusként, akár
szülőként, barátként hogyan tudunk segítséget nyújtani a fiataloknak. Ugye fontos, hogy a közösség erejét erősítsük. Akár mondjuk, ha az osztályfőnök figyel arra, hogy jó legyen az osztályközösség, az nagyon fontos. Kisebb-nagyobb projektek, gondolom ismeritek az ifjúsági munkában, hogy miért jó közös cél, és ezért nagyon fontos még a társas támogatást nyújtó háló ápolása is, és figyeljünk oda egymásra és a fiatalokra, már az, hogy empátiával, megértéssel, aktív hallgatással, asszertív kommunikációt használva beszélgetünk, az nagyon elő tudja segíteni a mentális egészséget. Fontos az ismeretszerzés még a mentális egészségről, mint például, ahogy ez az előadás is, illetve a felelősségek és határok ismerete. Erre fogok kitérni a következőkben még egy kicsit, és akkor nézem, van még kérdés. Jó, igen, erre is ki fogok térni, de ha nem, akkor a végén még meg tudjuk beszélni. Ugye miért fontos a felelősségek és határok ismerete? Azért, mert hogy egy emberként, vagy akár pár emberként kevesek vagyunk bizonyos helyzetekben, de fontos ismerni azt is, hogy mi az, amit viszont meg kell tennünk bizonyos helyzetekben. Úgyhogy bátorítok mindenkit, hogy egy ilyen mentális egészség akciótervet írjon össze így a munkatársaival, így például azokra a munkatársakra, mondjuk egy főnök is nagyon, vagy egy főnöknek, teamleadernek is nagyon hasznos tud lenni egy akcióterv, de serdülőkkel, fiatalokkal foglalkozva is, hogy tudjuk, hogy ha krízis van, akkor kiket tudjunk hívni. Vagy például, ahogy már volt szó róla, egy pánikrohamot hogyan kezeljünk, mert ezekben a helyzetekben az a felelősségünk, hogy tovább irányítsuk a fiatalokat a profi segítséghez. Érdemes így telefonszámokat összegyűjteni, környező pedagógiai szakszolgálatokat, családsegítőket, pszichiátereket, pszichológusokat, úgyhogy erre bátorítok mindenkit, hogy egy ilyen akciótervet így a közeljövőben, vagy a jövőben így tervezetek be, ha esetleg ez még nincs. És akkor a végére hoznék pár jó gyakorlatot, amik így az Erasmus Plus tréningeknek így a hozadékai is. És akkor így gondolkodtam, milyen képet rakjak be, és amit ide raktam képet, az egy plakát, amikor én voltam IVS-en önkéntesként Észtországban, akkor nekem ez volt az egyik ilyen kis projektem, hogy ilyen mentális egészség hetet vittem be az iskolába, ilyen egyszerű relaxációs mindfulness gyakorlatokat csináltunk a különböző osztályokban. Akkor amiket a korábbi tréningekről példának hoztam, például a mentális egészség naptár, ez úgy nézett ki, hogy mint egy ilyen adventi kalendárium, hogy minden nap ki lehetett nyitni egy kis ablakot, és a résztvevők ezt ilyen alsós korosztályú gyerekekre célozták, minden napra egy ilyen, ez a klímaszorongáshoz kapcsolódott, a gyerekek klímaszorongás csökkentésére ilyen tök egyszerű, de nagyon jó gyakorlatok. Például mai nap mindenki menjen ki az udvarra, és öleljen meg egy fát 1 percig. Ilyen tök egyszerű gyakorlatok, és minden napra volt valami kis érdekesség. Ugye nagyon jó gyakorlat mondjuk az érzelem és hangulatnapló. Ez lehet egyénileg csinálni, például így ilyen naplókba, ilyen journaling szinten, hogy mondjuk pirostól zöldig jelöljük a hangulatunkat aznap, és hogy csak beszínezzük az adott napi kockát, hogy hogyan éreztük magunkat, de lehet ezt csoportosan is csinálni, ahogy például most mit csináltuk a legutóbbi projekten, hogy minden napra mindenkinek volt egy kis rubrikája, és nagyon szuper volt látni, hogy melyik nap hogyan érezte magát az egész csoport így általánosságban. De az érzelmi intelligencia növelésére is vannak tök jó gyakorlatok, akár például az, hogy hogyan beszélgessünk gyerekekkel az érzelmekről.
A gyerekek még viszonylag az alapérzelmeket élik át, és azokat tudják megfogalmazni, hogy erről is tudunk velük beszélgetni, hogy milyen árnyalatai vannak esetleg az érzelmeknek. Az öngondoskodásról már sokat beszéltünk, az előbb erre is különböző kihívásokat tudunk csinálni magunknak, vagy azoknak, akikkel együtt dolgozunk, fiatalok. Ilyen social media kihívást gyűjtöttek például a legutóbbi tréningen össze, hogy mondjuk jó, a mai napon csak 2 alkalmazást használhatsz. Vagy például, ugye van mindegyik telefonon ez a digitális wellbeing opció, hogy akkor állíts be az Instagramra egy időkorlátot, és így tovább. De különböző társasjátékokat is kifejleszthetünk, ami így segít így az ezekről való beszélgetést és a mentális egészség tudatosítását. És akkor van még ez az 5 mentális egészség vitamin. Ezt a programot egyébként így Észtországba fejlesztették ki nemrégiben, és ez nagyon megtetszett most nekem, mert ez ilyen 5 darab olyan vitamin, amit minden nap így olyan egyszerűen, mint a C-vitamint úgymond be tudjuk tenni szervezetünkbe. Ilyen 5 kérdést feltettünk magunknak így naponta, vagy amikor eszünkbe jut. Az első, hogy eleget pihentem, vagy aludtam-e ma, eleget mozogtam-e, az érzelmeimet elegendően, kellő mértékben átéltem-e, megéltem-e, helyesen és eleget táplálkoztam-e ma, illetve hogy eleget szocializálódtam és beszélgettem arról, hogy hogyan érzem magam. Ez az 5 mentális egészségvitamin, ami olyan téma, amit szintén szerintem akár gyerekekkel, akár fiatalokkal fel lehet dolgozni, és nagyon egyszerűek. Viszont amilyen egyszerűek, olyan fontosak tudnak lenni a mentális egészségünkre. És akkor, amiket az utóbbi diákon említettem, hogy miért is fontos, hát azért, mert láthattuk, hogy a serdülők alaphelyzetben, ráadásul a mostani extra kihívásokkal szemben mennyi plusz teher alatt vannak. És ugye szerintem a célunk az legyen az, vagy lehet az, hogy a következő generációkat, tehát mondjuk akik most gyerekek, az ő stressz szintjüket mondjuk csökkentsük, az ő mentális egészségüket minél jobb állapotban tartsuk, hogy elkerüljük az előadás során is említett komolyabb problémákat. És ugye érdemes megemlíteni, hogy az ilyen nagyon kicsi dolgok is nagyon sokat számítanak, akár az, hogy egy ilyen biztonságos, elfogadó légkört nyújtunk, őszintén tudunk beszélgetni egymással, de ahogy ti is említettétek, ilyen egyszerű meditációs gyakorlatok, testmozgás, jóga, az mind a mentális egészséget nagyon jól meg tudja tartani. Tehát sok lehetőség van így magunknak és a fiataloknak is, és így arra bátorítok mindenkit, hogy ezeket használjuk, és tanuljunk minél többet, és beszélgessünk minél többet a témáról, és ez lenne az előadás vége. Itt láthatjátok az elérhetőségemet, ha valakinek szüksége van rá, és köszönöm a figyelmet.